Most lebontom a váltót, és felrakom a forgatóra a motort, majd utána kezdem el a kocsinak a bal oldalát lakatolni. Ez volt a motorban. Kicsit kezdek elszomorodni, de boldog vagyok, hogy inkább úgy döntöttünk, hogy a motort is átnézzük, és ezeket észrevesszük. Mekkora pudvadék gecigénytelen gazdának kell lenni ehhez? Tehát ez ilyen, nem tudom, 5-10 embernek az összeadott balfassága és nevetséges. Tehát nem is tudok mit mondani erre. Sziasztok srácok, üdv újra a következő videóban, amiben ismét folytatjuk az E36 Coupé projektet, és ezt a szöveget olyan sok videó előtt elmondtam már, és még egy párban is fogom. Na de csapjunk a lovak közé, térjünk a lényegre. Ugye láthatjátok, hogy az autó átfordult a túloldalára, ebben az állásban még nem volt az autó, viszont mivel a jobb oldala az teljesen kész a kocsinak, így át kellett forgatni, és folytatjuk a bal oldalán a munkálatokat, amely picikét szarabb, mint gondoltuk. Szóval a kocsi jobb oldala, mint az előző videóban hallhattátok, teljesen készen van, szerencsére minden, az ív is fölkerült, és itt van a kocsinak a bal oldala, az eleje kész, a kerékjárat nagyjából, és ugye itt lenne a taposó, meg a küszöbrész következik most, illetve a nyúlványt próbáljuk majd visszahozni az életbe, vagyis hogy a nyúlvány régi helyére próbálunk egy újat építeni, ugyanis itt volt a nyúlvány, ahova turkálok most, itt jött a nyúlvány, és most nincsen, tehát ez itt el van tűnve. Ez egyetemben a taposó is eltűnt teljesen, ott is belátsz az utastérbe, itt is, a nyúlvány minden szegletében, és itt a lengőkar bekötési pont, ugye, amit tényleg sokszor emlegettem már, hát ezen az oldalt is szar, de ezt nem is fogom jobban elmagyarázni meg Firdati, mert az előző videókat visszanézitek, akkor magyarázatot kaptok mindenre, hogy mi miért és mi micsoda. Szóval itt is meg kell csinálni a dobozt ugyanúgy, a taposót, minden, csak ez sokkal szarabb, mint a túloldal. Ez is volt már tákolva, egyébként erőteljesen, és szintén nem jól sajnos. Én nem értem, hogy egy nemrég, egy pár éve lakatolt autó az hogy tud így kinézni, gondolom nem lakatolták ki rendesen. Tök mindegy, a lényeg az, hogy ez az oldal következik az autóval. Itt az első gócpont, amin leginkább fogok dolgozni megint egy pár napot, és akkor ha fölépül a nyúlvány, meg minden, akkor utána faszán lehet küszöböt csinálni, mindent, és akkor ívet cserélni itt is, és akkor lassan egyébként, ha ez a gócpont itt kész, meg ott a küszöb, akkor kész az autó. Lakatos része viszont. Ugye, ha már ki van szedve a motor az autóból, ugye, hogy forgatóra tudjuk tenni, kiszedtük, akkor nem fogom megcsinálni azt, hogy nem nyúlok hozzá, és rengeteg olyan dolog van a motoron, amit sokkal könnyebb megcsinálni úgy, hogy ki van szedve a motor a helyéről, mint most, és tényleg sok minden ilyen van, de inkább tömítések, amik lesznek cserélve a motoron, kartertömítés, szelepfedél, olajszűrőház, stb. És a kartertömítést ugye nem lehet kicserélni a helyén, csak a kiemeled a motort, vagy ha leveszed a bölcsőt a futaműt a helyéről, mivel teljesen ráül, úgyhogy ez most így működni fog. Szóval erre van egy általatok is biztosan ismert szerszám, ami segíteni fog nekünk, ez pedig a motorforgató. Szóval most az fog történni, hogy kicsomagolom a motort itt a becsomagolt állapotából, leveszem róla a váltót, és felrakjuk a motorforgatóra egész egyszerűen még a mai napon, mielőtt elkezdem a lakatos munkát, mivel holnap után lesz meg a motorhoz az összes tömítés, minden alkatrész. Nyilván olajat is cserélünk, szűrőket, tömítéseket, amiket mint mondtam az előbb, tehát tök sok minden meg, majd gyertyákat, mindent megcsinálunk a motoron most, amit látunk, illetve le fogom bontani róla a szervoszivattyút, ugyanis elektromos szervos lesz az autó, ezt mindjárt megmutatom. Szóval most lebontom a váltót, és felrakom a forgatóra a motort, majd utána kezdem el a kocsinak a bal oldalát lakatolni, és folytatni a szarabb résszel, a nyúlvánnyal, taposóval, meg igazából mindennel. Szóval itt van az elektromos szervónk lényegében, hát ez semmi extra dolog, ez egy azt hiszem, Opel G-Astrának az elektromos szervója. Ugye ez nem elektromos kormányoszlop, tehát nem kell összekeverni a Suzuki féle full villanyos rásegítéses kormányoszlopa, hanem ez ugyanúgy a gyári kormányművét hajtja meg olajjal a BMW-nek, csak ugye nem a XC hajtja a szervószivattyút, hanem egy villanymotor, és ezzel nyelünk lóerőket, tök sok súlyt ki tudok pakolni, és sokkal egyszerűbb a sztori, mert nem kell bajlodni ott a szervószivattyúval, meg mindenféle szarral a motoron. Egy rövidebb XC-at kell rá vennem, és akkor tökéletesen ki tudjuk játszani azt, hogy a szervószivattyú sem lesz rajta, hanem ő fogja pumpálni nekünk az olajat a kormányműbe. Úgyhogy ez egy tök jó dolog.
Egyébként semmi extra, egy pozitív meg egy negatív kell, neki gyújtáson rá lehet kötni, és akkor egyszerűen lesz a szervó szivattyunk. Ezt elhelyezzük valami jó helyre, hogy szépen gyáriasan nézzen ki, és ezzel fogjuk folytatni a dolgokat. Úgyhogy félig meddig villanyszervos lesz a BMW, sokkal jobban tetszik nekem, ki akarom próbálni, úgyhogy G-Astra villanyszervó lesz bekötve, és ez a következő munkafolyamat, majd ha kész a motor, meg a lakatolás. Szóval most halad a sztori, fölrakom forgatóra a motort, kicsomagolom, leveszem a váltót, megnézzük a kuplungot is akkor már, hogy milyen, és akkor innen folytatjuk. Sikerült, fönn van a motorforgatom végre. Nem volt olyan nagy szívás, de fönt van. Szóval sikeresen föl tudtam tenni forgatóra a motort, tök jó egyébként az egész sztori, nagyon jó hozzáférek mindenhez, és az összes tömítést nagyon szépen ki tudjuk cserélni. A váltó az, hát ez továbbra is szar egyébként, az a helyzet sajnálatos módon. A váltó az továbbra is rossz. Van neki kotyogása sajnos, úgyhogy hát igen, de ha már le van véve, akkor kinyomócsapályat is fogok cserélni rajta, hogyha már itt vagyunk, mert hát ez látott már szebb napokat egyébként. Úgyhogy ezt mindenképp kicseréljük. Egyébként itt a váltóharang meglepően tiszta. Hát maga a kuplung meg a kettős tömegű, hát az látott már szebb napokat egyébként. Nem olyan csúnya, de nem is a világ legszebb kuplungja. Nem annyira agyonkopott, de nem is az az újfajta. Úgyhogy hát nem tudom. Ezen még elgondolkodok, hogy ennek mi legyen a sorsa. Hát ez sem olyan szép. A lentkeréknek a része, hát nem tudom. Mindjárt megmérem, hogy mekkora, hogyha 228-as, bár itt szerintem az egyébként, akkor lehet kap egy 5 tolú szintet, ez is, mint a drift autó kapott, de hogyha kisebb, akkor kéne nagyobb kuplung, vagy inkább nem foglalkozok most vele, bár ha már itt van a kezemben, akkor lehet érdemes. Hát igen, ez nagy dilemma, nem tudom, hogy mi legyen vele, tekintve, hogy rugdosva lesz, hát lehet majd ezzel is foglalkozni kell, nem tudom. Mindegy, ez most nem ezen, most is nem gondolkodunk ezen, mert csak fölbaszom magam. A motor van itt jelenleg, hát ezen cserélünk ugye szelepfedéltömítést, mert látszik, hogy az már foszlik, meg hát nem folyik, de egy-két helyen azért már szivárog. Itt is látszik, hogy szépen szivárog, úgyhogy itt elől is. Úgyhogy igen, ezt van értelme kicserélni itt a szelepfedéltömítést, ez nem a legércesebb pontja az egésznek. Ugye le lesz bontva róla a szervószivattyú is, mert látjátok, ömlik mindenhonnan az olaj, meg minden, úgyhogy ez meg ki lesz váltva szépen az elektromos szervóval. Az is meg lesz csinálva, ez se lesz itt, mert ez is itt folyik mindenhol. Meg lehetne csinálni, de minek, hogyha van másik. A felesleges dolgokat le fogom bontani a motorról, mert hát ezek rajta lettek hagyva. Aki rakta be a motort, annyi nem volt hogy benne, hogy ezeket leszedje lényegében, tehát ez nem tudom, hogy ez minek itt. Ide volt így behajtva, azt jó van ez így, úgyhogy ezeket lebontom. Itt a régi lambdaszon, de legalább a kábeleket levágom róla a bakker tőbe, hogyha már ezzel nem csak ide dugót, mert lényegében minek, de legalább a kábeleket levágom, meg, tehát ilyenek. Na, legalább a leömlőnél van új tömítés, meg új csavarok. Úgyhogy, vagyis a tömítést ezt feltételezem az új anyákat, új anyákból. Úgyhogy ilyenek. Itt is teljesen nagy olajsár van, ez is meg lesz csinálva, mert a kartertömítést is kicserélem. Ha már itt van, meg leengedjük az olajat, ugye. Szóval a főtengely simmeringet néztem, ezt nem tudom mennyire látjátok, de hát ez nem annyira rossz, tehát nem folyik az olaj belőle, úgyhogy ez majd még elgondolkodtató, hogy ezt cseréljük-e. Meg ilyenek, úgyhogy pár apróságot megcsinálunk a motoron, amit is sokkal könnyebb, ha már ki van szedve, és akkor kerülhet vissza a kocsiba. De viszont most állok neki lakatolni, és kezdem el ezt az oldalt lebombázni, lebontani és szépen fölépíteni, úgyhogy nem tudom mit csináljak, hol kezdjem bakker, de muszáj csinálni, úgyhogy tali a kövi jelenetbe.
nem vagyok tisztelt gyerekek, ezt megmutatom nektek, mert elég látványos a dolog, ami most történt jelenleg. Annyi történt, hogy kivágtam a nagyon rozsdás részeket az autóból, vagyis a bal oldalából. Szóval itt vannak azok a részek, amiket muszáj voltam eltávolítani, mert nem tudtam velük semmit kezdeni. Benne van a taposó, a kereszttartónak a bekötési pontja, a belső küszöbök, meg így nagyjából minden, ami az autóban volt, és muszáj voltam kivágni, mert ezekkel nem tudok mit kezdeni. Na hát az autó az pedig, kapaszkodjatok meg, az pedig ilyen lékes lett, ennyi rohadás volt az autón, és még ugye nincsen minden kiszedve, mint látjátok az emelési pont körül még nem csináltam konkrétan semmit. Ez volt az üléstartó konzolom, hát hadd nem mondjam, hogy ez mennyire el volt itt rohadva, és még maga az üléstartó konzol is el van, ami nem túl biztonságos, ráadásul a hátsó is. Nem azt mondom, hogy atomrosdás, de azért nem volt annyira stabil, illetve itt hátul sincs még leszedve, meg a küszöböt is csak így random vágtam föl, és még itt hátul sincs leszedve. Még itt is lesz finomság. Hát így néz ki a sztori. Mai nap délután van már, hát igen, ennyit csináltam. Most még vágdosgatom, meg nézegetem, de építés ez ma már nem lesz. Illetve az olajszűrőháznál, látjátok, hogy tiszta csupa olaj minden. Tegnap Kata vette észre este egyébként, hogy most látjátok, az ott egy repedés az olajszűrőházon. Szóval ezt majd leszedjük és majd megnézzük úgy, hogy mi a sztori, hogy mennyire van repedve. Aztán lehet, hogy csak megragasztjuk, vagy nem is tudom mi lesz ezzel. Újat nem szeretnék vásárolni, de hogyha kell, akkor muszáj lesz, mert fel van repedve. És alul is ömlik az olaj belőle mindenhol, úgyhogy sajnos nem a legjobb állapotnak örvend, úgyhogy szépen szedem szét a motor elejét, már elkezdtem egyébként már cuccot eszedni. Hát bontjuk a motort, és ami rossz, azt kicseréljük benne, ennyi a tényállás. Ha nem tudom mennyire adja vissza, ugye ide jön a vízpumpa, ugye? Műanyag lapátosnak néz ki, de egyébként ennyi pozitívum, hogy fém, tehát lemezlapátos, szóval ennyi pozitívum van a sztoriba, és egyébként nemrég volt cserélve szerintem, bár itt a tömítés, a szél nem szép, mindegy, nem ez a lényeg. Nem tudom, látjátok-e, hogy adott semmi szín, és ami lejött belőle, az is, most ez fekete a tál, de ez látszik, hogy ez sima víz. Ez volt a motorban. Tehát ezt majd szépen kiszívattyúzzuk, meg megdöntjük, meg minden, és teljesen átdolgoztatjuk, kidolgoztatjuk a vizet a motorból, mert ebbe fagyáló való, főleg, hogy tél jön, télen szeretnénk használni, ez így használhatatlan, úgyhogy csapvízből fagyálló ismételten egy olyan dolog, amit ez az autó el sem hisz, hogy megtörténik vele. Ugye drága? Nem sokára. Ja, nézzétek mit vettem? De erről lesz majd a külön részben, külön videóban erről majd lesz szó. Vagyis nem külön videóban, de majd ennek a résznek, vagy a következő résznek az elején szerintem, mert majd a beépítős szakasz lesz, tehát ez lehet nem is ez a videó. Ez egy külön tartályos hidrós kézi egy kimenettel, ami hát már valamire ad okot. Az okosabbak biztos tudják, a tapasztaltabbak, hogy ez miért lett ilyen. Majd a következő videóban ezt meglátjátok, srácok, de lett egy ilyen olcsóbbik fajta hidrósunk elsőre, de ez sem marad el még egyébként, mert ez így önmagában nem olyan hajda jó, de erről majd lesz egy külön videó, következő részek, hogy ezzel mi fog történni és hogy fog átalakulni nekünk tökéletesre. Most a motor a téma, folyik a felújítás továbbra is. Én meg tudom nektek mutatni, van egy fecskendőm. Szépen benyomtam oda, látjátok, hogy üres, és szívunk bele egy kis vizet. Szó szerint hűtővizet. Nézzétek! Ez volt a motorban. Így szépen visszaadja, hogy ez mennyire sima víz. Látjátok? Fasza. Közben beköltöztem ide az autó mögé, mert itt több a fény sokkal, illetve jobb a klíma, jobban tetszik, úgyhogy nagy nehezen be tudtam tolni, szóval beköltöztem. Hát hadd ne mondjam, van mit eltakarítani. És nagyon remélem, hogy a videó vissza fogja adni azt az irgalmatlan sarat, ami itt van az olajszűrőház környékén. Hát nem tudom, nagyon remélem, hogy látszik. Lent is, oda nézzetek, baszki. Azt a kurva. Na hát ezt mindent szépen el fogjuk takarítani, mindent kitakarítunk, megszüntetjük az olajfolyásnak az okát, és
rendbe rakjuk a motort, és egyszerűen nem bírom, ha már kín van, akkor ez igazából semmiből nem tart, csak pár 10 000 forint, meg időráfordítás, és szép motort lehet varázsolni belőle, meg egyébként azért törődök vele, mert ez egy 20-i, ugye, M52B20, és tök jó egyébként ez a motor, amennyit mentem vele, igazából a motor az rendben van, ez volt a legjobb pontja a kocsinak. Igen, most is szedjük ki a trafókat szépen, és hát nem tudom, nem hiszem, hogy beláttuk a lubot, a gyertya körül áll egy csekény ilyen olajos, nem tudom milyen maszlag. Valószínű, ugye itt van egy tömítés a szeleped alatt, ezek a kis körtömítések, amit egyébként innen látok, hogy szar. Ez. És ilyen kis karika itt a szeleped alatt, és ezt kutya nem cseréli. És szépen befolyik a gyertyát az olaj, és ez itt a dolog meg pöfög a kocsi. Látjátok, az a sárga. Majd mi? Az szépen nem kell cserélni senki. Viszont mi kifogjuk, megjött az asszony, és vele együtt megjött az alkatrészpak a motorhoz, mondjuk ez pont vágókorong, de szép tömítések, olajszőrásztömítés, kartertömítés, az itt van hátul, gyertyák, szerelőpaszta, ha kéne, rövidített szél ugye a villanyszervóhoz, vízpumpa, olajszűrő, minden szírszar megjött, úgyhogy a motoralkatrészek is megvannak, minden megvan, ugye itt a kedvencem, úgyhogy szépen csináljuk a motort, szedjük szét, és cseréljük azokat a tömítéseket, amik muszáj ahhoz, hogy ez jó legyen, ha már itt van, de meg ugye itt a korábban említett olajsorral fogjuk letakarítani, és szépé varázsolni a motort, ha már ki van szedve, ugye? Úgyhogy megjött a segítség, itt a főmunkaerő, úgyhogy csináljuk a engine kaputot. Ez se jobb, de egy kicsit jobb. Kicsit picikét jobb, de az is olajgenyós, úgyhogy hát az a tömítés, az mondjuk ez a szelepedése most volt cserélve szerintem, hát nem máló. Van pasztázva mondjuk, de mindegy is. Ja, szépen csináljuk. Srácok, ugye, hogyha nektek is ilyen BMW motorotok van, és olyan problémátok van, hogy mindig olaj van a gyertyáknál, akkor szelepedelet leveszitek, és ezeket a tömítéseket kell kicserélni. Vagyis most annyira szenvedünk a készedéssel, mert annyira brutálisan kemény, hogy alig jön ki. Itt van, nézd csak, ez a köztes izéje volt. Ja, hogy a loppi törik, így kéne kinézzen, ilyen lopnak kéne itt legyen, ahol be tudod tenni az új tömítést, és egyet ilyen atomkemény cuccok vannak, ugye, itt van, és hogy olyan, úgyhogy ezeket kell kicserélni hozzá. Igen, állapodom elég szívás, de csináljuk, rajta vagyunk az ügyön, úgyhogy ez van. Na várjál, most megpróbáljuk ezt is szépen kicsit meghúzni. Na, ez a módszer, srácok, hogyha egy nagyon kemény tömítés van, amihez nem tudtok hozzáférni. Egy ilyen facsavar, szépen óvatosan a közepébe beletekeritek. Mondjuk ez mindjárt speciál fog roppanni egyet. És így szépen ki lehet húzni. Szerintem ez nincs benne eléggé. De tadám, ez a módszer egyébként ilyen kemény lett. Mondjuk ez biztos műanyag volt, de ennek tömítés szerepe már nincsen sok, úgyhogy így kijön szépen. Ez gumi volt. Valamikor igen. Egyébként a szimmeringekre is vonatkozik, az is kijön így. Hát nekem próbáltam, egyszer nem sikerült. Dehogy nem. Főtengely szimmering jött ki. Igaz, csak az egyik. Úgy gyerekek, az a cucc, hogy nagy nehezen most sikerült egy ilyen égszíjas lifehackkel leszedni az olajszűrőházat, vagy na, az olajszűrőt, és hát egy pillanatra néztünk bele a sztoriba, és inkább megmutatjuk nektek is. Még nem láttuk mi se. Ennyit láttunk eddig mi is belőle. De komolyan néz ki. Hogy össze van szívva? Hogy néz ki szerint? Jézusom. Ember. Még a szelepfedéltömítés még csak elnézzük, hogy nem lett kicserélve, de az olajszűrő? Hát mit tudsz más, nem nézed el? Hát na jó, de... Az komolyan néz ki, gyerekek. Szerintetek lehet tippelni, hogy hány kilométer van ebbe az olajszűrőbe? Na, ez pontosan jelképezi az autónak a karosszéria állapotát, hogy az olajszűrő így néz ki. Ezt szét fogjuk majd vágni nem sokára egyébként, kíváncsi vagyok. Megnézzük, van-e benne vasra szállít. Hát igen, kíváncsi vagyok, úgyhogy
Das ist my E36 Coupé Engine OE filter. Kicsit kezdek elszomorodni, de boldog vagyok, hogy inkább úgy döntöttünk, hogy a motort is átnézzük, és ezeket észrevesszük, mert ugye ez rugós motor, és nem hiszem, hogy sokáig bírta volna úgy így csapágyazás nélkül, hogy na hát úgy, na minden baja lett volna. Azt akartam, de nem. Igen, csapágyas lett Ilyet volna. én még nem láttam amúgy, bazd meg. Hát Várjál, idehozom az újat. félreértés ne esik, azért vettünk alkót, mert ez jó bele. A többi más formájú. Minőségét vettünk volna, igen, de ez jó bele, na mindegy. Ezt is nem szeretném De kifejteni. az is alkó volt különben. Igen, Csak szerintem nem volt kicserélve. látszik. Igen. Itt a különbség, gyerekek, az a két olajszűrő köz, ez az új, ez pedig ami a motorban volt. MD081, ugyanaz a két tömítés, ott a cikszem, MD081, MD081, ez itt van. Ugyanaz a két tömítés, tessék. Mekkora pudvadél geci igénytelen gazdának kell lenni ehhez? És ezt nem azért mondom, hogy most mondjak valamit a jelenetbe, hanem őszintén mondom, hogy Nem, ezért mondtam, hogy még az olaj, vagy mi a szelepfedéltömítésnél a karikák, még oké. De egy olajszűrő? gyerekek, és most tényleg lehet megsértődik, akinél volt a kocsi előttem, vagy aki a motort építette bele, de elmegy a gecibe. És tudja, hogy kiről van szó, ha nézi a videót szerintem. Valószínűleg. Mert tőle hoztam el a kocsit, és ő büszkélkedett vele, hogy ő rakta be a motort. Elmegy a faszomba. Az autóhoz ne nyúljon többet szerintem, és hogyha rám ír ez miatt, akkor neki is ugyanezt fogom elmondani, mert ez nevetséges, siralmas, undorító. Felborító geci, és így vagy a B36-ot, de az a szó, hogy amúgy a leszakadt kompaktot, ha veszel, annak jobb a motorikus állapota ilyen tekintetben. Lehet, hogy hengerfejes, de bazd meg. Hogy lehet így És ezt elbánni egy elrakom kocsival? emlékbe. Már az aljánál is elmondtam, ugye? Szegénynek, de Jó, az alja motorikusan az is igen, hogy lehet ilyen, így az elbánni egy alja, autóval? az alja az más embertől függ. Itt az autónak az összes része, az a baj, hogy olyan nem mindegyik különbözően igénytelen faszapú embertől függ. Tehát ez ilyen, nem tudom, 5-10 embernek az összeadott balfassága és nevetséges. Tehát nem is tudok mit mondani erre. Ezt kirakjuk dísznek. Oda. Emlékezzünk rá, hogy ez ilyen volt. Na jó van, pucolgatunk, csinálgatjuk a dolgokat, aztán jelentkezem. De szerintem már csak holnap egyébként, hogy mi a helyzet. Addig talán megnyugszok és nem fogok szitkozódni. Sziasztok holnapig!